század elején több tízezer magyar vándorolt ki Argentínába. Leszármazottaik, a másod- és harmadgenerációs magyarok már ott születtek, és nem mindenikük beszél magyarul. Közülük csak nagyon kevesen jutottak el az anyaországba. A fővárostól, Buenos Airestől 1200 kilométerre, az őserdőtől elhódított területen is élnek egykori honfitársaink. Az ország egyik legszegényebb vidékén, Chaco tartományban járunk. Itt gazdálkodik a 76 éves Botka Gyula. Yo soy la Pisti que lleve los rollos para ya para las vacas, para que tenemos que ir a verlo a las vacas ya y van a sacarlo. ¿De campo? Sí, en el campo. 8 éves koromtól kellett dolgozni. Az apukámnak nem bírtak az ivád dolgozni, el volt lőve a keze, és akkor nekem muszáj volt. És nem bírtam tanulni. Úgy tanultam ott. Az apukám tanított magyarul, kasszirálni. Senki nem akar kint maradni, és akkor nekem kell csinálni. És az idevalókat, mikor kihozom, akkor azt kérdezik, mennyit fogok fizetni neki. És én azt kérdezem, mennyit fogok érni te. Mert 10-ből lehet 2, aki beválik, és a többi mind rossz szokású is, rossz kihozni, mert az ember fél, hogy valamit csinálnak vele. Csak a cukrot és a lisztet azt meg kell venni, mert nincsen őrölni, de a többit megvan a hús, megvan az étség, megvan minden itten kint. Itt én mind erdő volt, én írtottam az erdőt, egész nap dolgoztam. Hordtam a fákat, eladtam, szántottam elégségű lovakkal, és aztán traktorban, kis traktorban, és most már van nagy traktor, de már nem akarom látni a traktort, mert meguntam már. Én már 30 éve jártam rajtuk. Itt van 100 hektár, és a másik a tanyán, az apukám tanyán 50. Már 54 éve, hogy meg vagyok esőve a feleségemmel, és én még orvoshoz nem is jártunk. Nincs operálva, egy is, a másik is. És most a fiatalok mind, akár a körme, fejben mennek az orvoshoz is. Akkor én azt mondom, hogy egy rendes életet kell folytatni, és akkor messze ír. Én azt mondom, hogy a munkaegészség, azt mondják a munkaegészség, de ha egészség a munka, akkor dolgozzon a beteg. De én mondom, hogy én sokat dolgoztam, de kibírtam, mert rendesen érkeztem, és rendesen, mikor aludni kéne, akkor aludtam. És mikor dolgozni kell, akkor dolgoztam én mindig, és akkor kibírok sokat. Semmiből se jó sok. Se jóból, se rosszból. Az se jó, hogy sokat csavarodjon az ember, az se jó, hogy otthon maradjon örökre, mert valamikor rá kell menni. Ha azt a szót hallod, hogy Magyarország, mi jut eszedbe? Ez apám. És én mindig jóra tanított. Elképzelted, hogy milyen lehet az ország? Mindig. És tanult ember volt, és jóra tanított, és sokat történelemből beszélt, és én most, ha hazamegyek, már tudom, hogy mi van. Sokat meséltek Kinizsi Pálról, meg a Petőfi, Kossuth Lajos, hogy akarta a szabadságot, és sose bírták a szabadságot, és eltették lábon. Ő készült haza? Vágyott haza? Mindig. Mindig, mikor meghalt a nagymama, akkor sírt. Kedves sógornőm és kedves gyermekek! Nagyon szomorú levél és fájdalmas, amikor olvasom, hogy egyetlen testvérem meghalt. Éppen készültem, hogy karácsonyra írok neki, de már nem olvashatja. Nagyon kedves gyermeke, aki nekem megírta, itt küldök egy fényképet magamról emlékül. Hogy még fájdalmas nekem az ő elvesztése, azért is, mert nem láthattam sose. De messze idegenbe költöztekor, mint kislány, vettem búcsút tőle, fölemelt, magához szorított 3-szor. Itt vagyunk, Dugrátin vagyunk a faluban, és itt váltam az apukám, meg az anyukám. És az apukám született Sátorai Újhelyben.
és az anyukám megszületett Csíkszeredában. Az anyukám kijött, 3 éves korában hozták ki Brazílba, és onnan ide hozták. És az apukám 19 éves volt. Éppen a katonaság előre egy évvel jött. Koronel Dugrátiban ma is sok ezer magyar nevű ember él. A 60-as években még a polgármester is honfitársunk volt. A kisfaluhoz legközelebb eső város, Vizsa Angela, ahol már 80 éve működik magyar szervezet. A 74 éves Szalma Gizella is itt született, és már a szüleinek is az volt a vágyuk, hogy egyszer hazalátogassanak Magyarországra. Nekik nem sikerült, és eddig Gizella sem utazhatott el Európába. Mindenki mondja, te, azt mondja, és mikor meghalsz, ki fog dobostortát csinálni? Mondom, ne félj, majd a gyerekeim csinálják. Még a fiaim is tudják csinálni. A fiúk azok tudják csinálni. És ilyen finomra. Hát olyan 15 éves voltam, amikor megtanultam. Volt nekem nagyon finom mostohapám. És volt egy szomszédasszony, aki tudta csinálni, Lévai Zsuzsika néni. Aztán azt mondja, mostohapám, hát eredj, tanuld meg, kislányom, azt mondja, mert hát én nagyon szeretem. Jó, én megtanulom. Meg is tanultam, mindig csináltam. Hát az volt a szerencsém, hogy megtanultam, mert mikor elváltam, 4 gyerekem volt, az uram nem adott soha centet, és a dobostortával neveltem fel őket. Úgyhogy tanultak is, nem mentek dolgozni. Mind tanult. És akkor csináltam, már felnőttek, már még dédunokáim is van, de azért még csinálom tovább, mert itt Vizsán nem tudja senki se csinálni. 10, ha nekiállok, 10 megcsinálok. Ügyesen. Csinálják, de nem ez a krém. És nem is a lapok olyanok. De másképp megcsinálják egészbe a tésztát, aztán vágják a szeleteket, a lapokat. Én meg minden lapot külön sütök, ugye? És a krém olyan, hogy hát, na, nem. Sokszor láttam a tévében, csinálják, azt mondja, finom dobostorta, de nem ez a dobostorta. Egy se. A legjobb vajat, a sárgább tojásokat, ugye? Hát a liszt is ugye a legjobbat mindig. Mindig megtartom azt, hogy hát mindig el tudom adni. Már úgy jönnek megvenni, nem hogy kérik, már nekem mindig van a friszerbe, azt úgy viszik. Szerencsére nekem, na. Hát Rigó Jancsi, azt is nagyon szeretik. De most csak avval a 2-vel foglalkozok. Szoktam egyebeket is, de mostan az én lányom csinálja. Mert nekem már épp elég ez a 2. Én már hamarosan azt hiszem abba hagyom. Lassan, ugye, mert hát az idő telik. A receptet nagyon sokan kérik. Volt olyan barátném, hogy 2 évig nem beszélt hozzá, mert nem adtam oda neki. De mondom, te, ez olyan, mint a Coca-Cola, csak 3-an tudjuk. Mindenféle magyar ételeket, ugye? Hát például a töltött káposztát. Azt megcsinálok 50-et, van amikor 100-at, de mind eladom. És gondolom, hogy finom, mert már nettem másnál, magyaroknál is. Azt mondom, jaj, ez a töltött káposzta, hát tényleg az enyém finom. Tejfeles csirkepaprikást, és savanyú pecsenyét, és székelygulyást, derejét, gombócot, ugye lekváros gombócot, turós palacsintát, turós tésztát,
káposztás tésztát. Ha egy hétig nincs hús, mink meg tudunk úgyis élni, mert hát mindenfélét tudunk hús nélkül is főzni, ugye? Sokan nem tudják az élesztőt készíteni, vagy abból sütni. Nem tudnak. Nem tudom miért. Vannak olyan magyarok, akik tudják, meg németek, de nem sokan. Én sütöm a kenyeret a kovásszal, hát anyukától megtanultam, a nagymamámtól, Szalma nagymamámtól. Eltesszük ugye egy darab tésztát a nyers kenyérbe, ugye, a nyers tésztába, és az megkel, megszárad, aztán vízbe tesszük, és kevés élesztővel, finomabb a kenyér, kovász. De itt nem tudják, hogy mi a kovász. Mindig dolgoztam sokat. 6 gyereket felnevelni, mindig sokat dolgoztam. Vartam is, az orvosoknak az öltöző ruháit is csináltam, ingeket az orvosoknak, öltöző ingeket. Kötöttem 2 tűvel, hát mindenfélét, hogy hát legyen elég, ugye, hogy ne hiányzon a gyerekeknek. No, hát 2200 perzót keresek havonta. Akkor még a házat fizetem, a villanyt, a tévét kell havonta, amit átadnak, akkor vizet, ugye. Van valami 800-900 perzó most havonta. És akkor még mi marad? Kell orvosság többször. Nem sok orvosságot iszok, de ugye csontot erősíteni, meg vitamint, ugye. Hát nem sok az a pénz. Drága nagyon most az étel. Nagyon felment az ára, de nagyon. Akkor muszáj dolgozni, ha nem, hát éhezni biztosan. Ha nem a doboz torta volna. Hát az én édesanyám mindig azt mondta, hogy hát ha nagyon kívánsz valamit, vagy nagyon akarsz valamit, hát akkor kérjél, azt gondolj rá, még azt is mondta, hogy írjam le, és az beteljesedik. De gondolom, hogy így van, tudod miért? Én a Szelecki Zitáról láttam a tévében, hogy hát nem tudom hány év, vagy meghalt, hogy Szelecki Zita itt volt, akkor én oda be akartam írni a Facebookbe, hogy mit gondolok Szelecki Zitáról, és hogy tudtam, hogy itt volt Vizsák. És akkor végére oda teszem, hogy szeretnénk Magyarországon lenni. És itt vagyok, na most már megyek. Mikor először ment Vajda Pista, mondom, hozzá nekem valamit Magyarországról. Mit? Hát mondom, hogy Mari főjött. Kisunokám, aki 13 éves, tudod mit kért? Dunából vizet. Csak annyit kért. Épp tegnap mondta, együtt ebédeltünk. Nagymama hozzá a Dunából vizet. Unos 600, ¿viste que no estaba errada? Unos 700 te dije yo. A csákói magyarok életében hatalmas esemény, ha valaki hazalátogathat az anyaországba. Szalma Gizella és Botka Gyula utazásának tiszteletére búcsúvacsorát szerveztek. Salud, gracias, primo. Salud, salud. Ahora en húngaro. Hazaérkezett az a 2 Argentínában élő magyar, akik még soha nem jártak Magyarországon. Most a közmédia segítségével az Itthon vagy Magyarország szeretlek című műsor kapcsán látogathattak haza. A Szent Mihály napi ünnepi hétvége fő célja, hogy minél több külföldön élő magyar visszatérjen szülőföldjére. Az első pillanatok, amelyeket őseik szülőföldjén töltenek az Argentínában élő magyarok. Szalma Gizella és Botka Gyula nagyszülei majdnem 100 éve az 1920-as években vándoroltak ki Argentínába. Ők már mindketten ott születtek, és életük vágya volt, hogy egyszer Magyarországra utazhassanak.
Kedvénk úr mindig jönni ide, de nem volt betiltva, nem bírtuk sose jönni. És most sem betelt. Én inkább az a nagymamám sírjához szeretnék menni, és rokonok kevesen maradtak. Valami unokatestvérek, majd felkeresünk talán Jánosian. Tudom, hol születtek, hol mind. Hát majd most meglássuk, itt tanálunk még, nem vagyunk benne biztos. A hazatérés a közmédia segítségével jött létre. Ez is része az Itthon vagy Szeretlek Magyarország kezdeményezésnek. Jó napot kívánok, tisztelő! Én László vagyok, örvendek, hogy megismertem. Parancsolják, foglalnak helyet. Ez is sokat mondani. Ez egy zászló, ami itt fölöttünk lobogott a ház tetején. Hát nem lehet szebb ajándék, mint egy úgyhogy magyar besincsen szegve, az olyan rojtos a vége, ahogyan a szél kikezdte. Igen, de az a Ezt szeretném, hogyha el tudnák vinni. Persze, hogy el. Közösségnek hálából, hogy a hozzánk való hűségüket nem tagadták meg ennyi éven keresztül. Én a Klárinak vagyok a férje. A Botkának a férje vagyok. Na, Isten hozott benneteket. Isten hozott. Nagyon örülök. 1916. Na azért mondom. 1916-os képek. Én nem jártam magyar iskolába, csak apukat tanít. Hát egész jó beszélsz. Hát nagyon. Na, ez még egy kép. Anyukám mondta, hogy... Ez meg a föltér. Anyukám mondta, hogy nagyon ügyes volt. Azt mondta, hogy nagyon ügyes volt, nagyon okos volt. Nagyon szerették egymást. Örülünk neki, hogy ilyen vendégeket tudunk fogadni, úgyhogy meg hát büszke is a város arra, hogy ilyen dolgokban részese lehet, hogyha valaki így elszármazott az országból, nem is itt született, ilyen megmaradt így magyar embernek, tökéletesen beszéli a magyar nyelvet, és visszavágyott, és vissza is tudott jönni. Na de belénk, mint hogyha verték volna a magyarságot, ugye? Belénk nevelték. Belénk nevelték, igen. Hogy hát itt magyarok vagytok. Felteszem a fejszem, megint megmondja az én. Jó napot kívánok, köszönöm. Hát köszönjük, hát én is örülök a fogadás, nagyon szépen köszönöm. Jó napot kívánok. Szalma Gizellának nem sikerült felkutatni a rokonait. Kecskemétre látogattunk Fodor István cukrászmesterhez. Itt vannak a finomságok. Na most ugye itt a dobostorta. Itt a dobostorta. Ezt mi így szolgáljuk a vendégeknek, hogy kicsit megemeljük a tetejét. Én nem szoktam. Royálnak nevezik. Én láttam valamit a képbe, de én nem úgy csinálom. Igen. A közmédia műsorainak köszönhetően az idős argentinai magyarokból sztárok lettek itthon. Gyakran állították meg őket az emberek egy közös fotó erejéig. Jó napot kívánok! Parázsés! Követ!
Nem tudom, hogy vannak rokonaim Argentinában, de találkozni is fogok velük, azt nem reméltem. Ő a lányom. Meg Toror Gyöngyi vagyok. Ő is Képestén. Ő a férjem. Botka Gyula számára még volt egy meglepetésünk. Csíkmadarason élnek az anyai ágú rokonai, akik ellátogattak Budapestre, hogy életükben először találkozzanak. A nagyapámnak két testvére maradt otthon Romániában, ahol vannak, János meg Péter, és annak voltak fiai. Igen. Nagyapám kimegy. Jánosnak a második. A Jánosnak, a Péter igen, a fiának a lánya vagyok. Unokája. És a Péter bátyja Ő már rég meg vannak halva, és az első unokatestvérem, a fia is meg van halva. Tehát fiatalon még halva. És én mindig emlegettem két bátyát. Háborúban volt az a Gergely, aki kiment. De hoztunk mi könyveket, úgyhogy a nagyapja is benne van. Tehát legény korában benne van. Benne van, hoztunk egy olyan fényképet. És az édesanyám, a Berta. A Berta, én mondtam éppen Karcsinak, hogy én úgy emlékszek, mert nekem volt ez a nagynéném. És ő annyit mesél, hogy nekünk vannak rokonaink Argentinában, és leveleztek is. És fényképeket is mutatott, és mondtam éppen Karcsinak, hogy Bertának hívták. 3 éves. Ez a temetőből. Köszönöm. Székely főz. Bennünk van az ősejévé. Összetartunk. Volt neki kocsi, ilyen szekérje volt, és akkor az Árpád is ott van, a Berta az anyám ott van. Igen, tehát a felesége, nem? Tankó Jóliska. Annak is ott maradt rokonja, mert majdnem ízik voltak rokonok. Mindig mesélte Tehát ott a faluban ugye a bocsójárás még megvan otthon? Igen. Megtartották. És akkor hoztunk egy székelyzárt. Hoppá, bocsánat. Hát ez a székelyzászló. Örökre lesz. Azt az Árpád biztos 1 éves korában vitték ki, mert az anyám, a Berta 3 éves volt. És az Árpád is így nem. Mondtam én neked, hogy az édesanyja ül, egy olyan képet láttam, és egy olyan kislány ül az ölibe. Akkor az a maga édesanyja volt. Igen. 3 éves, Istenem. 3 éves. És Brazílban született még egy fiúgyerek. Azt is Gergelynek nem az brazilíró volt, Brazílban. Ott voltak a kávéfazendán valami 3 évig, de nagyon meleg volt ottan Brazílban. Ott dolgoztak. Aztán kibírhatatlan volt, voltak küldték dolgozni, és nem volt fizetés. Tehát nem volt könnyű akkor. És el kell, itt szökjenek. Átmentek Argentinába a határon, és egy nagy árdét átmentek. Nagy meleg volt, ott mátézni kell. Aki pálinkát ívott, a két óceán. Ezt tea isznak ebből? Ebből igen. Vagy olyan teaszerűség. Olyan zsérbát tesznek bele, amilyet akar, és ahol szíják is. Mikor jégbeli szíják, meg melegen is. 80 fokos meleg. Mert ha forró, akkor nem jó. Mert nagyon meleg. És 80 fokos kell legyen, és avval lehűti, mikor nagyon meleg van, túlságos, mert nem bírja, még a hősön se lehet lenni, olyan meleg van. És mutasd meg, hogy szűrő van a szívószálon. És ez nem kell szűrni, ezt megszűri De mindjárt nem kell beletenni, mikor vizes, mert akkor betapad. Akkor, mikor kicsit megdagad a téja, akkor beletenni is. A szíják. Az a Máténak hívják ott, aki az a tradicionális. Hát azt a spanyol filmekben lehetett látni, hogy Matét isznak. Akkor ez az a Maté. Ez az a Bögre. Ez az argentinázó, napon rajta, és ezt csinálta egy aki megmentette az Argentinát, amikor indusok voltak, hogy a napot tette, látta a napot. Az ég kék volt, és fehér volt a világosság. Tehát itt a hold és a föld és a csillag. Igen. És az Argentina nap. Itthon vagy Magyarország szeretlek, és akkor most arra kérem a vendégeket, hogy gyújtsuk meg együtt a pásztortüzet, hogy mindazoknak legyen jelzőtűz, akik itthon vannak, és akik haza szeretnének jönni.